Sziasztok! Sziasztok! Lássuk, hogy ma milyen tanács érkezik, mit mutatnak a lapok, mi az, amire fölhívják a figyelmet. Lássuk. Kijött a botok 6-os, az érmék lovagja és a kardok 2-es. Ez alapján én azt gondolom, hogy akik nézitek, lehet az életeteknek egy-egy szegletében, vagy egy-egy szektorában olyan helyzet, amiben nem tudtatok dűlőre jutni. Már egy ideje. Elég lassan próbáltátok magatokat rávenni arra, hogy mit csináljatok, hogy elkezdjetek valamit, vagy ne kezdjetek el valamit. Egyik nap azt gondoltátok, hogy ez nagyon jó lesz, aztán másnap azt gondoltátok, hogy dehogy. Szóval ilyen hezitálással töltitek már egy jó ideje az életeteknek ezt a területét, nem tudtok határozott véleményt alkotni arról, hogy most mit csináljatok, és azt gondolom, hogy valami megerősítésre, vagy valami plusz információra várnátok, hogy most mi lenne az a kedvező dolog számotokra. Ugyanakkor meg nem veszitek figyelembe az idő múlását. Nem veszitek figyelembe azt, hogy minden egyes értelmetlenül eltöltött nap, amit az ember például szeretet nélkül vagy kínlódásban él meg, az akár plusz 1-2 évet is jelenthet a sejtjei számára, hogy meddig, hogy mennyi ideig él. Tehát, hogy ilyen... Talán megfigyeltétek már, hogy vannak emberek, akik a korukhoz képest sokkal öregebbnek néznek ki, és vannak, akik sokkal fiatalabbaknak. És én véleményem szerint, illetve az én ismereteim szerint ez nagyban összefügg azzal, hogy ki hogyan éli meg az életét. Tehát ki az, amelyik... Aki úgy éli meg, hogy jól van, vágjunk bele, aztán biztosan sikerülni fog, és akik pedig állandóan csak lavíroznak a két lehetőség, vagy a több lehetőség között, azok viszonylag öregebbnek néznek ki a koruknál. Mert túl sok időt fecsérelnek el valahogy. Míg a másikak megélik az örömöt, a boldogságot, addig akik nem merik meghozni a döntéseiket, ők tele vannak negatív energiákkal, félelemmel, a kudarctól való félelemmel, és ez felőrli az egészséget is. És a mai főlapok szerint én azt gondolom, hogy leginkább erre vonatkozik a tanács, hogy ne tétovázzunk annyit, mert itt van a siker lehetősége, még ha lassan is érkezik el, és lehet, hogy a döntésünknek mondjuk az lesz a következménye, hogy elindulunk egy úton, lassan haladunk előre, de előbb-utóbb célba érünk. És ha már célba értünk, akkor már jól vagyunk. Hát csak egy futóversenyt nézünk meg ott is. Az is boldog, aki mondjuk utolsónak vagy utolsó előttinek ér célba, mert teljesítette a távot. Függetlenül attól, hogy nem ő lett az első, boldog, mert lehet, hogy ő ebben rengeteg munkát tett, és amikor neki vágott a versenynek, akkor nem hitte el még ő maga sem, hogy képes megcsinálni. Na hát körülbelül ezt mutatják a lapok most, hogy
vannak közülünk olyanok, akik nem hiszik el, hogy ezt meg tudják csinálni, és akkor ezért csak ott átcsorognak. Pedig benne van a siker lehetősége, hogyha elindulnának. De lássuk, hogy milyen kiegészítő információt kapunk most a botok hatosára. Kijött rá a kasza és a könyv az érmék lovagjára, a fa és a lóhere és a kardok kettesére, a hajó és a nap. Bizony, a hajó és a nap azt mondja, hogy ha útra kelünk, akkor lehet, hogy lassan, de a napfénybe hajózhatunk. Ha megnézitek a hajó orra, így mutatom, a hajó orra az a napsütés felé halad. Tehát mondjuk a kelő nap felé. És mi van annál szebb dolog, mint a felkelő, vagy éppen a lenyugvó napot nézni, és abba az irányba haladni és menni. És ez csak ezt erősíti meg bennem, hogy hagyjuk abba a bizonytalankodást. Minden jobb, mint várni, és ebben a bizonytalan állapotban lenni. Még a biztos rossz tudata, szokták ezt is mondani, hogy a biztos rossz tudata is jobb, mint a bizonytalanságban lenni, és arról nem beszélve, hogy a lapok szerint, például ugye ott a botok hatosára, a siker, a győzelem lapjára, és az jött ki, hogyha elindulsz a lóval, akkor megszakítod elvágod a kasszával azt a begyakorlott rítusodat, azt a szokásodat, hogy toporogsz egy helyben, és akkor megpróbálod kiolvasni bárhonnan a felhőkből, a kártyákból, vagy bárhonnan, hogy mostan te elmerjél-e indulni, vagy sem. Induljál neki, és lehet, hogy lassan fogsz előre jutni. De a lóherével és a fával azt mondják a lapok, hogy egy stabil, bőséget hozó eredményre juthatsz általa. És ez így sokkal jobb lehet, mint amiben jelenleg vagy. Már csak azért is, mert nem tehetetlenül másoknak kiszolgáltatva várod, hogy mi lesz a sorsod, hanem ha saját kezedbe veszed az életed irányítását, akkor olyan, mint amikor te leszed a hajónak a kapitánya, és oda vezényled a hajódat, ahova akarod. Míg hogyha más a kapitány, az oda vezényli, ahova neki jó, nem oda, ahova te neked jó. Úgyhogy én nekem a mai lapok ezt a tanácsot hordozzák magukban, hogy vedd kezedbe a sorsod irányítását, és vezesd oda a hajódat a fénybe, a győzelembe, a sikerre. És lehet, hogy lassan jutsz oda, de oda jutsz. Ezt hidd el. Bízz benne. Én köszönöm, hogyha itt voltál, meghallgattad, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és megírod, hogy te megléped-e ezt. Köszönöm, és minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!